magányos ősállatok. Ahogy buszra vász családdal, mert vége a nyaralásnak, és a csomagok vörösre égett testek, arcok között késve értett helyzetekre gondolsz, a tenger sójára, elszabadult tekintetekre, meg arra a szerencsétlen óriás teknősre, aminek a páncéljába turista vakításból GPS-t fúrtak, hogy felkutatható legyen bármikor kis hajókkal a szigetek körül. És hogy életünk itt csak nekünk volt. Fényképezőkkel, telefonokkal, esti lerészegedésekkel, ebben a szerencsétlen árva hétben busznyi rabszolgának, meg a többieknek, akik özönlenek még utánunk múltak el előlünk. De látod a szállodai recepciós szemét, akár telente a Tesco beugrós, amúgy áru feltöltő Mikulásét hitehagyva, szeretet hazugon. És jól tudod, annyi csak a világ, amit még hiszékeny tiédbe tudsz varázsolni. Majd nagy levegőt veszel, hogy eltűnhess te is a tengerek kékes lilás fenekére, akár azok a magányos, teknőhátú hős